És valamiért megállt a felvétel. De én nyertem. Az a lényeg. Jack Sully nyert. Ő nyert 75-64-re. 1-1 az állás. 3 meccset kell nyerni. Tehát most jön a döntő. Mondom, 3-at kell nyerni. Ja, jó. Jó. Nagy matek. Tök jó ez a pálya, szerintem. Ezen volt ez, ugye? Igen. 6 másodperc múlva indulunk. Először van azt, hogy ilyen hamar választottam. Gyerünk fiúk, menjünk. És megint egymásra ellen. Abba jó. De ezek már rendes katonák. Ne váljatok szét, emberek. Mi vagyunk a kínai légi ezred utolsó dandárja. Túl kell, hogy éljük. Mi van? Hát ott kínaiak vagyunk, nem? Ja. Mi már tank? Igen. És te lőttél ki, basszus. 2 embert kinyírtam az elején. Ez eddig az én voltam. Nem baj. Annál jobb, annál jobb. Menjél már gyorsabban. Menj már ki az orrom elő, hát jó ég legyen meg. Hopp! Ez jó volt. Hol a tank? Előbb itt volt a tank. Jó a tank. Ja, ott volt valami piros pont, nem kellett volna rá mennem. Irritált a fény, de akartam menni. És oda is mentem. Ez jó. És pont amikor befejezte a töltést. Én írtam ki. Azt hittem, mi? Én most sas vagyok, most nézem. Én azért vagyok. Fönt vagy valami kis furgonnál, király. Mit? Meghaltál? Meg vagy, tudom hol vagy. Nem áll. Sas ezrednek nyernie kell. Na és kilőttek. Na, hogy lőttek ki? Az igen. Tudták, hogy az ők. Gyertek fiú, menjünk. Kemény harcok dúlnak ki, meg ott lazsátok, gyerünk. Ó, itt a kuka, itt átugranom. Ez mit állít? Mindjárt behozom a lemaradást. Mindjárt behozom a lemaradást, hogy ülök. Hol vagyok? Óvatosan beálltam. Visszavesszük az enyémet. Az enyémet? Nem kellett volna. Ajjajjaj. Basszus! Kilőttem el. Én lőttelek ki, ugye tudod? Itt van Jessica. Hol? Tényleg? Nem látom. Figyelj! Miért? Mi? Kilőttük és kijött az összes ruha. Átvettük a vezetést. Gyere, táska. Kabát. Nem profi. Azt a rajt itt kívül. És azt nem. Ajjaj! Na. Azt a... Milyen granátotok megpusztult, mi az aknátok? Pusztuljátok bele. Figyeld!
Na! Jöjjel! Pont amikor oda néztem. Fucker! Vezetünk, nem? Jaj, ez nem olyan fegyver, várjál. Á! Nem béna vagyok, én ki fogok kapni. Hát, most nem béna vagyok. Én nem, én kezdek ráérezni. Te most fölé! Hát, ilyen nincsen már. Hát, komolyan mondom, mindenki kijön. Ah! Jó. Te voltál! Nem, de azért megbosszulom. Hát, ilyen. Ez kész. Komolyan mondom, valahogy. Nyomultam az utcán. Tehát figyelj, te nem. Ja, azt nem az én képem. Gyerünk, öcsi, menjél. Olyan béna vagyok. Végre már. Ah! Ha-ha! Mi volt? Ezt nem hiszem el. Ez mi lőtt itt? Tudod, honnan lő? Ah, az ki? Az te vagy? Nem tudom. Néma, traktor. Nagysat. Ah! Val megijedtem. Hoppá! Szépen kilőjük. Nem tudtam visszajönni a mi izébe. Jó. Ha? Én nem tud kilőni a gyerek. Jó. Mit van? Ez a tiéd legalább? Na, az a tiéd. Jó fejgyerek oda kiletette. Ez akkor okos volt, hallott betette a háznak a közelébe. Kicsit átöltészet a vezetésre, hogy nem sokkal. UAV inbound. Hostile hunter drone inbound. Ráj, de pont ráérzék és kilő. Hát, ez. Itt kis izé. Ott lő a házba. Adjál már! Mi, te hol vagy? Nem baj, áttettük a vezetést, nem. Te lőtték ki? 75 pont kell, hogy nyerjek. És nyertem! Ne! Béna voltam, de nyertem! Kettővel nyerték. Profile has not been achieved. É. 2 ponttal. You pay for return. Veszi legalább, veszi. Na, mi volt az utolsó? Ez gép volt, nem? Azt a forgást! Na, akkor jövünk a De utolsó. 1-2. Mi Te voltál az első. Te Jön a a- pályát jön választottad, mi? Aha. Jön az utolsó pálya, ugye? Nem. Nem. Ha én megnyerem, akkor utolsó előtti, de ha te, akkor utolsó. Igen, tehát akkor meg kell nyerni. Plaza cica. Az indiai óceánokon játszunk Tényleg. egy plázában. Ki gondolta? Én maradok a szokásos fegyveremnél, szerintem. Nem. Ez az az enyém, ugye? Legyen a szerencsés fegyverem. Haver, hol vagy?
Mindenkinek egy társa van. Érted, így akartok ne legyen az már, hogy mindig meg sem lehet moccanni. Nem azért, mert neked több volt. Hát igen, tehát ez is belezolsz. Ez jó ez a pálya. Sok kicsi részlet, nem? Hoppá, autó! Ott a... hallod? Na, én meg az autóval voltam el. Igen. Ö, Ne! Na ki? Kilőttem. Az mi volt? Tűzijáték az neki egy. Mindjárt kívülök egy. Lőjé! Kap be! Lőjé voltam! Akkor is. Mozi is van. És 75-ször kell, hogy kinyírjuk egymást, tehát És tász nyerés. nyelésre. Headshot. Te a csajokat bámulod? Nem, a filmeket néztem. Áj, de amikor már mennék fedezékbe, hogy megfordultam el. Az igen. Ja, csak ilyen csajfilmek vannak? Hát ez csajpláza. Ja, pláza. Jó van. Van itt minden. Ellenfeltem valami. Menjél! Itt van egy gyerek. Ledobtam valamilyen kütyűrét a földre. Jó. És kilőtt, ilyen nincs. Szóval headshotot adtam neki, még mindig vereség. Miért bírt kilőni? Ki? Te! Ja, megint a farkasok vagyunk, akkor jó. Majd ha kifogy a töltém, akkor rambózok. Rambózó. Dominik mondaná. Hát, hogy nézzük most a videót. Nem hiszem. Dominika nézi a videót, nyomjon egy lájkot. Ugye? No. Úgyse fogja megtenni. Még egy kis kocka fej biztos. Biztos most Counter-Strike-ozik, mindig azt szokta játszani. Meg metinezik. De gagyi. Hol van? Nem találom a menedékemet. Meg ellenfeleket nem találok. Ez jó, látom, te voltál itt. Megtaláltam. A te helyedet. Azt eldobtad. Ez jó volt. Pusztulj! Mi emberek meg ott elszórakoznak. Ja. Fuss csajé, fuss! Oh! Még kettő. Mindenki stílusos házak vannak itt. Érted, még kilövi, hogy legyen még neki helye is. Ah,
A kék autó kilövi az autót, jó van. Ki? De társam. Na téged keres. Itt vagyok mögötte. Voltam valahogy. Aztán beszélek.